Üdvözöllek benneteket az első online jóga videó készítésénél. November 1-e van, minden szentek napja, és egyben Skorpió újhold, és úgy gondoltam, hogy ez egy csodálatos új lehetőség, hogy valami olyasmibe kezdjünk, amit már régóta szerettünk volna, de úgy éreztük, hogy még nem volt ideje, vagy nem jött el az ideje. És nekem most ez az online jóga oktatás, ami egy ideje hívott, és bízom benne, hogy olyan emberekhez tud eljutni ez, aki esetleg nem tud eljönni a személyes óráimra, mert külföldön él, vagy egyszerűen csak szeretné minden nap gyakorolni a jógát, és lehet, hogy csak heti egyszer, heti kétszer tartok órát, igyekszem ezt folyamatosan egyre aktívabbá tenni, de én hiszem azt, hogy az online jogázásnak is csodálatos ereje van, ugyanúgy, hogy a személyesnek. És hát mennyire kényelmes néha, ha utazunk, vagy ha nincs velünk a kedvenc jogatanárunk, nekem is van ilyen, kinyitom a laptopomat, és csak neki kezdek, és dolgozgatok egy kicsit magamon, és a jogán egy jó kis füstölőt is beraktam. Szoktam ajánlani, hogyha otthon vagytok, akkor is csodálatos, hogyha egy kis füstölő, egy kis palosszántót hoztok a levegőbe. Sokan kérdezitek, hogy ezt miért használom. Hát segít megtisztítani a teret, segít megtisztítani a berögzült energiákat, kicsit az új energiákat megmozgatni, amiben én nagyon-nagyon hiszek. És a mai órán egy nagyjából 30-35 perces gyakorlással készülök nektek, de intuitívan fogom ezt létrehozni, mert nem látok sehol órát, nem is beszélek tovább, kezdjünk neki, ha bárkinek bármi sok, babapózba pihenj meg, és kellemes gyakorlást kívánok neked, nekünk. Namaste. Kérlek, helyezkedj el egy keresztezett lábú ülésben. Figyeld meg azt, hogy a bal és a jobb ülőcsontod is csodálatosan, illeszkedjen a szőnyegen. Ha ez bárkinek nagyon kényelmetlen, akkor hozhat egy párnát, téglát maga alá, és kérlek csak hújj le a szemed egy kicsit, vegyél egy mély levegőt, és a szádon át sóhajts egy jó eső. Ezeket kérlek emeld fölfele, tenyerek nézzenek fölfelé, jelképezve a befogadást. És csak lélegezz egy mélyet az orrodon keresztül, és a szádon át egy jól eső sóhajtással sóhajt. A következő belégzésnél kérlek nyújtózkodj meg az ég irányába, zárd össze a tenyereket, és kilégzés, hozd a szíved elé a kezed. Vegyél egy mély levegőt, újra sóhajts bele, és kérlek nyújtózkodj meg előre. Két tenyér össze van érintve, és innen finoman engedd le a két kezed, és kapd el a két térdet. Majd belégzésre kérlek nyújtózz a fülek irányába, a vállakkal, és kilégzésre egy kilégzéssel fújod ki a levegőt. Belégzés, újra emelnek a vállak, jönnek a fülek mellé, és kilégzés, kérlek csak egy sóhajtással lazítsd a vállakat, engedd, hogy távolodjanak a fülektől. Még egy belégzés, húzd fel a vállakat a fülekhez, és kilégzés, kérlek. Majd finoman billensd előre a fejed, próbáld az álladat közelíteni a mellkashoz. És kérlek, rajzolj le 2 jó eső nyak, fejkörzést a jobb oldalra. És majd ezután a bal oldalra. Amint megvagy, gyere nyújtózkodj meg az ég irányába, zárd össze a tenyeret, kilégzés, hozd a szíved elé a kezed, és a mai órán nyugodtan ajánld fel valakinek, valamelyik szerettednek ezt a jóga gyakorlást, a láthatatlan erőkben is, érezni fogják a kapcsolódást, a szeretet, megérintheti őket. És kérlek,
most innen kulcsold össze a kezeket. Vegyél egy mély levegőt, szádon át sóhajts, és finoman kezd el domborítani a hátad. És ahogy domborítod a hátat, kezd el előre tolni a kezeket. Tol, és figyelj, belégzés, újra nyújtózkodsz föl az ég irányába, majd innen gyere lassan, domboríts. Még egyszer belégzés, nyújt. Kilégzés, domborít, egy kicsit megébresztjük a gerincet. Még egyszer nyújt. És a kilégzéssel lassan domboríts. És a domborításban egy kicsit maradj benne, told el a kezeket. És finoman kezd el előre engedni a tenyereket. Hozd le az alkat. Ha nem ér le az alkarod, akkor nyugodtan csak a két tenyered legyen lent. Figyeld, hogy neked most melyik az aktuális. Tested most éppen mit kíván, lélegezz bele egy mélyet, szádon át sóhajts, és megfigyelheted, hogy itt tartani akarod magad újra a kontrollt, mint mindenben, szoktam magamnak mondani, és sóhajtással lazítsd el a fejed, a nyakad, a vállad, lélegezz egy mélyet, lazítsd, csípő. És sóhajts bele, lazítsd el a hasad, mindegy, hogy nézel ki most. Figyeld azt, hogy milyen érzés belülről. Lassan gyere, sétálj vissza középre, nyújtózkodj meg az ég irányába, helyezd a két karokat, tenyereket magad mellett, és kezd el elemelni a lábad, egy navászana, csónakpóz. Figyeld, hogy az ülőcsontok lent maradjanak, próbáld egyenesíteni a hátat, kezek előre nyújtóznak. Feszül a kórizom, próbálhatod feljebb tolni a lábakat, vállakat lazítod a fülek mellett, puha az arc. Mennyi mindenre kell egyszerre figyelni, szoktam mondani. Vegyél egy mély levegőt, szádon át sóhajts, és próbáld kinyújtani mind a két lábadat. Azaz. 2, 1. Lassan engeded le, nyújtózkodsz meg a kezekkel. Kilégzés, engeded magad mellé a tenyereket, hozod hátra a kezeket, és innen emeled meg a medencét, tolod föl magad, nézel hátra, engeded hátra a fejed, a torokcsakra. 2 és kilégzés, orrodon át be, orrodon át ki, és finoman lassan gyere, ereszkedj vissza, hajlítsd be az egyik, majd a másik térdedet. És innen kérlek egy kicsit a sarkakat érintsd a talajhoz, majd engedd le a talpad, és gyere egy lábújhegyre, tolod előre magad. Azaz. Majd gyere lassan, egy kicsit ilyen hinta libikókához hasonlít. Hátra, és gyere vissza. Na még egyszer. Fel, tolod vissza. Csodálatosak vagytok. Gyere, engeded vissza a popsit, keresztezed a lábadat, nyújtózkodj meg az ég irányába, engeded le a jobb kezedet magad mellé, lélegzed át a bal bordaközi területet. Amikor itt szépen elfordulsz, akkor végig belélegzed a bal bordaközi területet. És sóhajts, gyere lassan, domboríts, és kezdj el átsétálni a másik irányba. Ez a mai gyakorlás, egy jól eső kezdőgyakorlás, bárki bárhogy elvégezheti, nagyon jól átmozgatja a testet, a lelket. Gyere vissza középre, jobb kéz magad mellett, újra bal, bordaközi terület, finoman nyúlik, minden felesleges energiától elköszönhetünk. Segít a Skorpió újhold is ebben. Gyere lassan, nyújtózkodj meg a jobb oldalra, próbáld azt, hogy a mellkas nem fordul be, hanem nyújtózkodsz meg. Nyugodtan adhatsz magadnak egy jól eső mosolyt, mozgatod az energiát, zár a két tenyér, kilégzés, hozod a szíved elé a kezed, majd lerakod a két tenyeret, megemeled a fenekedet, sétálsz előre egy asztaltartásba. Majd figyeld meg, kicsit a szőnyeget erre húzom, mert még nem vagyok ebben profi. Na, figyeld meg, hogy a váll alatt van a csukló, csípő alatt a térd, és finoman belesimul az alsó lábszár a szőnyegbe. És innen kezd el homorítani a nyakad, a mellkasod. Kilégzés, tenyerekkel tolod el magad, és domborítás. Gyere még egyszer, belégzés. Nyit. És kilégzés, domborít. Na még egy kör, lassan nyisd meg az egyik, majd a másik oldalt. Kilégzés, domborítasz.
Csodálatos. Majd egyenesíted a hátad, jobb lábbal gyere, nyújtózkodj meg hátra, és a bal kezeddel próbálj előre nyújtózkodni. Nézd meg egyetlen egy pontot a szőnyegeden, vagy ha nincs otthon szőnyeg, én is azt hiszem egy törülközővel kezdtem a jogámat. Na, hajlít a bal könyök, jobb tér, próbálod őket összeérinteni, gyere, nyújtózkodj vissza, még 2, gyere, hajlít, és nyújt, még 1, és nyújt, majd gyere, tartsd meg, 5 pici rugó föl, 2, 3, 4, 5, majd kezd el hajlítani a jobb térdedet, próbálj bele kapaszkodni a bal kezeddel a jobb lábfejbe, és told ki magad, próbáld meg legalább. Nyújtózkodj meg előre, engedd le a bal kezed, engedd le a jobb térdet, kilégzésre, gyere lassan hátra, egy balászana, baba póz, nyújtózkodj meg előre, engedd le a homlokot, próbáld a fenekedet minél jobban közelíteni a sarok irányába. Lazítsd a könyököt, lazítsd a vállakat, egy kicsit pihenj meg. Bármikor jól esik, nyugodtan jöhet egy hangosabb sóhaj. Lélegezheted ki, amit ki szeretnél, és figyelj, itt finoman végig simíthatod akár a szőnyeget, a combod, ahogy megérkezünk egy térdelő ülésbe. A térdelő ülés után gyere lassan, kulcsold össze hátul a tenyereket, nyisd meg azt a mákast, a szívcsakrát, és emeld el az állat. Nézd fölfele, kilégzés finoman lassan engedd vissza magad. Homlok lent a talajon, vállakkal nyújtózkodj meg előre. Vegyél egy mély levegőt, szádon át, sóhajts, majd újra húznak fel az égiek, szoktam ilyen hasonlatokat mondani, gyere, nyújtózkodj meg az ég irányába újra, tárd szét egy kicsit a mellkast, majd az ujjakat és kaktusztartás, csodálatos, gyere, nyújtózkodj meg az ég irányába, majd még egyszer kaktusztartás, majd gyere egyszer csak domborít a hát, hozod előre a 2 kezed, és jövünk fel egy térdelő állásba. Kérdezd meg magadtól, hogy mit szeretnél ma elengedni, a skorpió újhogy segít benne, és kezd el előre engedni sóhajtásra, és gyere, lélegezd be azt, amit szeretnél bevonzani. Mi az, ami már mehet, amire már nincs szükséged, és egy jól eső sóhajtással fújt ki a levegőt, és belégzésre tárd szét a kezeket, engedd magad mellé a kezeket, majd hozod előre 2 tenyeredet. Feszíted itt a kórizmokat, feszíted itt a farizmokat, mintha egy téglát tartanál, hozod hátra magad, és gyere vissza előre. Na, még egyszer, gyere hátra. Zombizomból tartod, jössz vissza, és még egyszer hátra, előre, csodálatos. Nyújtózkodj meg az ég irányába, engedd le magad asztaltartásba, és gyere, nyújtózkodj meg bal lábbal. Csípőlapátok lefele fordulnak, és a jobb kezeddel nyújtózkodj meg előre. Nyugodtan visszafeszítheted a talpad, de spiccelhetsz is. Döntés a tied. Én most spiccelek, próbálod összezárni a bal térded, a jobb könyököddel nyújtózol meg. Na, még 3, gyere, nyújt. 2, nyújt. 1, nyújt. Megtart. Visszafeszít most a talp, eddig spicceltél. 5 rugó föl. 4, 3, 2, 1. Hajlít a bal tért, próbálod elkapni a bal lábfejet, nyújtózol bele, lélegzel. Majd lassan gyere, nyújtózkodj vissza előre, engedd le a jobb tenyered, hajlíts be a bal térded, és kilégzés, gyere, ülj hátra egy baba pózba. Vegyél egy mély levegőt, szádon át, sóhajts. És jövünk vissza asztaltartásba, feszítsd vissza a lábfejeket, és told fel magad egy lefele néző kutyába. Pedálozd át a sarkakat, egyik, majd másik sarok. Figyelj, hogy a nyakagerinc meghosszabbítása, nyugodtan legyen hajlítva a tért, 2 ökölnyi távolság a 2 talp között. Pedálozd át. Majd lassan állítsd meg ezt a mozdulatot, és belégzésre emeld el a jobb lábadat egy lábas lefele néző kutyába. Hajlítsd be a térded, nyisd meg oldalt a medencét, a csípőt, nézz át a jobb hónaljad alatt. Kilégzéssel nagyon lassan gyere, lépj a 2 kezed közé. Nem baj, ha nem megy elsőre, lehet ez több lépés, és gyere, emelkedj föl egy high lunge-ba. High lunge-nál megmaradhat fent a bal sarok, nyújtózkodj meg az ég irányába, nyisd meg a mellkast.
Én most nektek hátat fordítok, de csak a jóga gyakorlásban. Leengeded a bal sarkad, kettes harcos. Figyelj, hogy a két kéz egy vonal, nagyon picit szippasd vissza magad, és tenyerek fölfele néznek, megnyitod a jobb oldaladat, lélegezz, kettőbe és kilégzés. Majd próbáld kiegyenesíteni a jobb térdet, azaz. Visszafordulsz, újra behajlít a jobb térd. Hajlít a jobb könyök, lerakod ide a combod, vagy a térdet felső részéhez. Bal kézzel gyere, nyújtózkodj meg, jobb válva ne engedd be magad, emeld ki magad. Kettőbe és kilégzés. Majd leengeded a bal tenyeret, jobb kéz, jobb láb mellé. Gyere, nyújtózkodj meg a jobb kezeddel, felfele, jó kis csavarás. Leenged a bal térd, alsó lábszár visszasimul, és felemelkedsz, és a jobb kezeddel próbálod elkapni a bal lábad. Próbálj megnyújtózni. Csodálatos. Majd figyelj, maradsz úgy elfordulva, hogy zárod a két tenyered egy imatartásba, és a bal könyöködet itt beakasztod a jobb combodba, és csavarodsz át a jobb váll irányába. Lélegezz kettőbe és kilégzést. Majd próbáld széttárni a kezeket, mintha megölelnél valakit. Gyere, nyújtózkodj meg vissza a magasságba. Lerakod a két tenyeret, kinyújtod a jobb térdet, visszafeszül a talp. Félspárga. Bal csípőlapát hajlamos kifordulni, most hozd ezt vissza. Lélegezz kettőbe és kilégzést. Gyere vissza előre, bal, sarok, láb, lent, megemeled a térdet, és kérlek most egy deszkába érkezz. Tartsd meg, érezd a tenyerekbe az erőt, ahogy tudod tartani. Gyere, gyere. Nagyon jó, és innen csak tolod fel a popsit. Egy lefele néző kutyába pedálozd át a sarkakat, és sóhajts ki bármilyen feszültséget, ami az elmúlt időszakban, akár a testedben ragadt. Belégzésemel a bal láb, nyújtózkodj meg, hajlít a bal tér, nézd át a bal hónaljad alatt, nyílik a csípő, a medence, és kilégzéssel lassan fordítod vissza előre a csípőlapátokat, belépsz a bal kezeddel a két tenyér közé, jobb sarok felfele néz, nyújtózkodsz meg, hájlás. Lélegezz kettőbe és kilégzés, majd gyere, lefordul a jobb sarok, kettes harcos. Figyelj arra, hogy itt rögtön így előre dőlünk, egy kicsit így húzd vissza. Azaz. Bal kéz fölfele néz, megnyitod a bal oldalad, lélegezz át a bal bordaközi területet, és próbáld kinyújtani a bal térdet. Majd így visszaemelkedünk, kettes harcos. Figyelj, hogy a kettes harcosnál én most a kamerában nézek, de te nézd kérlek a mutató és a középső ujjad tekintetében, dristi, fókusz tekintet. Hajlít a bal könyök. Lerakod ide a bal combodra, jobb kézzel gyere, nyújtózkodj meg az ég irányába, csodálatos. Bal vállból emelkedj ki, majd innen gyere, lefordulsz. Hát, milyen jól kifejeztem magam. Lerakod a jobb tenyered. Megemel a jobb sarok. Majd innen a bal kézzel nyújtózkodj meg az ég irányába, gerinc csavarás, egyben belső szerveket masszírozva, lerakod a jobb térdet, visszafeszül az arc helyett a láb, és a bal kézzel elkapod a jobb combot, gyere, nyújtózkodj meg, nyílik a jobb oldal. Lélegezz kettőbe és kilégzés. Majd maradunk ezen az oldalon, hozod imatartásba a két kezed, jobb könyök, jön a bal combra, és csavarodsz, engeded a bal csavarást a testednek, kettőbe és kilégzés. Jaj, de jól esik ez most nekem, remélem nektek is. Gyere vissza középre, nyújtózkodj meg az ég irányába. Lent a két tenyér, és tolod hátra magad, bal sarok, visszafeszül előre, engeded magad, jobb csípőlapátot tolod előre. Kettőbe és kilégzés. Gyere lassan vissza. Előre hozod a két tenyeret. Jobb láb megfeszül, megemel a térd, lépsz hátra, deszka, megtart, és most jövünk egy vinyásza. Lent a térd, 8 pont tartás, vagy csaturanga, tolod fel a popsit, mellkas áll, találkozik a talajon, gyere egy fölfele néző kutyába, kilégzés lefele néző kutya. Gyere kettőbe és kilégzés, sóhajts bele, aktív pihenőpóz.
Majd lassan gyere, engedd le az alkar, delfin póz, nyugodtan kulcsold az ujjakat. Engedd le a térdeket, és pihenj meg egy babapózba. Csodálatos vagy, hogyha eddig eljutottál. És a szőnyeget választottad ma egy nagyon kis idő erejéig. Finoman sóhá, és vele lazítsd az arcizmokat. Majd hozd hátra a karokat, a kezeket, és kapd el a sarkakat a tenyerekkel, és kezd el balra-jobbra, egy kicsit ringasd át magad. Masszírozd át a homlok területét. Minden ringatással nyugodtan engeded ellazítani az idegrendszeret. Majd lassan állítsd meg, nyújtózkodj meg az ég irányába, és innen csúsz előre egy anahátana szívóolvasztó póz. Na, ez régen nekem nagyon nehezen ment, szóval teljesen rendben van, hogy még gyakorlod, még engeded bele magad, jól megnyitja a mellkast, a szívcsakra területét, és egyben a vállakat. Innen gyere, kezd el a medencéből a domborítást, és érkezz meg egy Sphinx pózba. Hozod a vállak alá könyöködet, tenyerek lefele néznek, kiemelkedj. Vegyél 2 be- és kilégzést. Lassan, finoman, domborítás, leengedés. Nyújtózkodj meg az ég irányába. Lazítsd el a homlokot. Figyeld, hogy ellazul a horizont. És innen csak görbülj át egy jó leső hanyatfekvésbe. Nagyon picit itt ezt a füstölőt arrébb tesszük, mert jó intenzív illata van. Igen, itt az óráim, itt a csajok tudják, hogy mindig füstölök, mert imádom mert nagyon hiszek bennük. De otthon is nyugodtan gyújtsatok meg egyet-kettőt. Hajlik mind a 2 tér, finoman bele kapaszkodsz tenyerek, ujjakba, és kezded balra-jobbra ringatni magad, masszírozd át a derekat, lazítsd el a hasad, lazítsd el feje, arcot, és innen jobb kézzel kapd el a jobb térdet, bal kézzel a bal térdet, és kezdj el kifele jó leső körzéseket lerajzol. Még 2. Majd gyere a másik irányba is, rajzolj le 2. Majd állítsd meg ezt a mozdulatot, engedd le a 2 talpot, kezek lefele néznek, és belégzés, billent a medence, gyere fel egy kis hídba, told csak föl magad, kulcsold a kezeket magad alatt, lélegezz, 2 be- és kilégzést, orrodon át, be, orrodon át, ki. Majd lassan gyere, bontsd, és figyelj arra, hogy csigolyáról csigolyára engedd vissza magad. Haza. Majd innen kezd el finoman össze sétáltatni, jó kis magyar mondatok, a 2 talpad, engedd oldalra esni a térdeket. Kérlek, most a 2 tenyeredet helyezd az alhasadra. Lélegezz egy mélyet, érezd, hogy megemelkedik a hasad, és egy kilégzéssel lazítsd el a vállakat, lazítsd el a hast, az arcot, elkapcsold. Nyugodtan legyen egy kis rés a szád között. Engedd, hogy minden belégzéssel valami újat hív magadhoz, és engedd, hogy minden kilégzéssel elengedj valamilyen fájdalmat, valamilyen ragaszkodást, valamilyen olyan dolgot az életedből, ami lehet, hogy egy ideig kellett, mert egy ideig szükséged volt rá. De milyen csodálatos azt gyakorolni, hogy már kilélegzem azt, ami nem ad hozzám, ami nem emel, amivel nem teljesebb az életem, ami már sokszor inkább a kint hozza, tartja magában. Kilégzéssel tényleg csak engedd a megtisztulást, engedd, hogy tested az csodálatosan feldolgozza ezeket az energetikai munkákat.
Lélegezz újra egy belégzés erejével, valami újat, valami emelőt, valami szépet. Nyugodtan lélegezz ki, valami olyasmit, ami már nyugodtan menjen, már nem kell az az energiacsere. És nagyon lassan nyújtsd ki az egyik, majd a másik lábat, érkezz meg egy savászanába, tenyerek nézzenek fölfelé. És dökölbe a kezed, és feszítsd meg az izmaid, a farizmokat, a combizmokat, grimasszol, nyugodtan ráncold a homlokot. Bármilyen feszültség, amit érzel a testedbe, egy kilégzéssel engedd el. Majd újra szorítsd ökölbe a kezed, feszítsd meg az izmaid, grimasszol, és a kilégzéssel lazítsd el a vállakat, lazítsd el a kezeket. És csak finoman engedd, hogy ellazuljon a foka, lezeledjen a válla, megengedd, hogy az egész testet belesimuljon most, az itt és mostban, ellazulnak a hasi szervek, finoman a mellkas terület, bármilyen szívfájdalomtól is, éppen megtisztul ez a terület, kilazul az állkapocs, homlok, csak finoman engedd, hogy tényleg ellazuljon a tested, a lelked. Kérlek, te maradj a savászonában. Én csak feljövök azért, hogy minél jobban tudjak nektek így kicsit így az online térben is átadni. Ahogy fekszel. Lazítsd el a fejbőröt, és nyugodtan lazítsd el az arcizmokat. Milyen a csend, milyen az, hogy valami változik benne, valami átalakul, új formát ölt. Nagyon sokszor azt gondoljuk, hogy ragaszkodnunk kell a régi dolgokhoz, a régi kapcsolatokhoz, a régi szokásokhoz, már az emberek, a helyek, az egész környezetünk már így ismert meg. De mi van akkor, ha beindul a változás? Mi van akkor, ha minden egyes új szokással, minden egyes változtatással létrehozol valami olyan dolgot, amire mindig is vágytál igazából, nem jött el az ideje. Lehet, hogy most a savászonában fekszel november 1-én, vagy amikor ezt a gyakorlást végzel. A belső intuíció üzen valamit. Erre szeretnék menni, és függetlenül attól, hogy hogyan ismertek eddig az emberek, mit gondoltak róla, mi volt az a kép, amit felfestettem magamról, vagy akár mit festettek föl más róla, megváltoztathatom, megváltoztathatom. Nagyon szép, csodálatos fehér fény áramlik a testeden keresztül, a jól eső sejtjeidbe, a gyógyító energiát figyeld meg, hogy hol tudod még egy nagyon lassan kezd el megmozgatni a kézujjakat, lábujjakat, mozgasd meg a csuklót, meg a bokát, finoman kezd el balra,
belégzéssel nyújtózkodj meg, fülek mellett egy jól fordulj át a jobb oldaladra, és stabil oldalfekvés. Mai szeretetet önmagad iránt, mai tiszteletet önmagad minden, és talán mondhatjuk, hogy ezt végzi. Nagyon-nagyon lassan, finoman, volt fel magad, zárd össze a két tenyered, vegyél egy mély levegőt az orrodon keresztül, a szádon át. Finoman hozd a homlokod elé a kezed, a gondolatot. Vezesd le a szád elé, torkod elé, tiszta szavak. Hozd a mellkasod elé a kezedet. Tudom, hogy együtt gyakorol. Kívánom, hogy év további csodálatos 2 hónapjában olyan változások történjenek az életedbe, most engem, hogy a szívedben szeretett lángja nyíljon meg, és ne a félelemé, és kívánom, hogy esetleg a félelem lángja is megérkezik, úgy, hogy átalakíthatod más energiával, és kívánom, hogy megtörténjenek a csodák az életetekben, és várlak benneteket bármilyen eseményen, vagy bármilyen kis visszajelzést is nagyon örömmel fogadok, ez az ilyen kis első próbálkozásom volt, viszont most már egy nagyobb projekt ez. Remélhetőleg, ha az égiek is úgy akarják. Köszönöm, hogy vagytok. Sziasztok!